Olvastam egy könyvet, a mikrofonnál Bányai János. Olvastam egy könyvet, T. Kiss Tamásnak a Tükörtestvér című, a Fórum meghívásos regénypályázatán díjnyertes regényét olvastam el. Megmondom nyomban, jó olvasmány volt, bár a regény világához nekem nincs sok közöm. Rosszul mondom, egyáltalán nincs közöm a regény első személyben megszólaló hősének életmenetéhez és beszédmódjához, még azokhoz a részletekhez sem, amelyek egy korábbi világot, a szülők vagy nagyszülők világát idézi fel, mert másként nőttem fel, más célok és értékek mentén, ami természetesen nem értékítélet, nem volt jobb az én világom, mint a regényhős mostani világa, csak más volt, valahogy másként hangzottak ugyanazok a szavak és mondatok egykor és most. Ha szavakat és mondatokat mondok, akkor a Tükörtestvér alapvető tétjét említem, mert benne mindvégig a szavakról és mondatokról esik szó, arról, hogy néhány alapszó hogyan ürül ki, hogy néhány alapmondat hogyan veszíti el eredeti jelentését. A szavakról és mondatokról szóló párbeszéddel kezdődik a regény, valahol a kanizsai Tiszaparton, ahol a regény hőse és annak kísérője Peti töltik az idejüket, és közben arról váltanak szót, hogy milyen üresek a sokszor használt kifejezések meg kérdések, arról továbbá, hogyha létezne egy olyan gép, amely mindig az igaz gondolatokat közölné, ha átvilágítaná a beszélőt, akkor bizony felborulna a világ, mert mindenkiből az igazság jönne elő, az igazság meg veszélyes, akár az életet is kérdésessé teheti. Ez nem a hazugság szerepének hirdetése, sokkal inkább bevezető egy olyan regényvilágba, amelyben a szavak másként hangzanak, sok mindent feltárnak és sok mindent elfednek, lehet velük játszani, és lehet őket komolyan venni. Úgy, mintha azon múlna minden, hogy érthető-e a másik szava és beszéde, vagy éppen ellenkezőleg a regény hősei közötti távolságokat jelenti. A Tükörtestvér címet viselő regény hőse, amikor a régi szerelmeiről beszél, azt mondja, hogy nem sokra emlékezik, csupán képkockákra, elmosódott árnyakra, nem igaz illatokra, csupán illatmintákra, nem jutnak eszembe mondatok, csak jelentések. Majd valamivel lejjebb azt mondja, hogy mégis érdekes, hogy amik örökre bevésődtek az emlékezetembe, azok mind megfoghatatlan dolgok, amelyeket sohasem fogok tudni szavakba önteni. A nyelv állandóan kifog rajtam. A leírt szavak egyszeri pillanatok néma utánzatai, amelyek ma már csak emlékeztetni tudnak arra, hogy valaha éreztem valamit, ami nagyon jó volt. A kulcsmondat ebben természetesen az, hogy a nyelv állandóan kifog rajtam, mert ez az egész regény alapvető gondját közli, azt, hogy történt valami, hogy lejátszódtak szerelmek és barátságok, hogy volt valami, amit a múltnak lehet mondani, a jelent is meghatározó múltnak, de mint minden múlt, ez is elmúlt, emlékké alakult, és egyben, mint emlék kimondhatatlanná, mert nincsenek hozzá se szavak, se mondatok, maradt az emlékezés, de az emlékezés megmásít, átalakít, hozzá nem tartozó tényeket és adatokat is számításba vesz. A regényhős egyik barátja vég nélkül sorolja a látható és láthatatlan dolgok neveit, megállás nélkül darálja, így mondja a regény elbeszélője, darálja a szavakat, miközben előtte és a regényhős előtt is világossá válik, hogy a szavak nem azonosíthatók a jelentésükkel, mert a szavak valahol máshol léteznek, mint a jelentés. A szavak vannak, ki tudja mióta és ki tudja mi célból, a jelentéseket meg mi adjuk hozzájuk, sokszor tetszőlegesen, ami azt jelenti, hogy ha otthon vagyunk a szavak világában, az még nem jelenti azt, hogy a jelentések világában is otthon vagyunk, és ez fordítva is igaz. Köztes helyzetet jelöl ez, mert T. Kiss Tamás regényének első személyben megszólaló hőse valójában mindig köztes helyzetben van, Kanizsa és Szeged között ingázik, hol itt, hol ott tűnik fel, de ingázik kanizsai és szegedi barátok meg szeretők között is, és úgy látszik, éppen ebben a köztes helyzetben talál magára.
de köztes helyzetet jelent a regény címe és a tükörtestvér, mert a regény egyik rendre visszatérő motívuma éppen a tükör, a tükörbe nézni élethelyzet. A regény második felében olvasható ez a bekezdés a tükörről: ideje belátnom, hogyha állandóan csak a tükröt bámulom, akkor csupán magam és a mögöttem álló világot látom. Viszont nekem el kell hagynom mindent, ami mögöttem van, mert most már csak előre szabad tekintenem. Ideje a lábam elé nézni, ha valamerre haladni szeretnék. Belátás van ezekben a szavakban, és mintha a remény sugározna belőlük, annak reménye, hogy felszámolható a múlt, felszámolható a háttér, és benne mindaz, ami megtörtént, vagy megtörténhetett volna. A ki vagyok kérdésére válaszol ez a bekezdés, arra a kérdésre, ami a Ritával kapcsolatos megingása során merül fel, alig néhány oldallal korábban, és ez a ki vagyok én valójában az önismeret nélkülözhetetlenségének felfedezése, csak egyben a másikhoz való viszony megfogalmazása is, mert a regény hőse jól látja, hogy valaki más néz vissza rá a tükörből, valaki, akinek nincs vagy alig van köze ahhoz, ami az előtérben látszódik. És mi látszódik az előtérben? Az otthoni, a kanizsai világ, szülőkkel és barátokkal, szép mondatokkal a nagymamáról, elcsábítottak és elhagyottak, jól látszik az albán buráksütő arcképe és más arcképek is, de mintha mind sorra abban a köztes helyzetben osztoznának a regényhőssel, amelyben maga éli az életét, mégpedig kettős meghatározottságban, egyfelől a lehetőségek, másfelől a valóság között. A valóság, ami a regényben mindig csak áthúzva íródik, ami annak jelzése, hogy a köztes helyzetben, a tükör előtt, a tükörkép és a ki vagyok én kérdésének ütközetében nincs helye a valóságnak, holott mindenek felett hatalma van, és hatalmát éppen annak köszönhető, hogy a szövegben áthúzva jelenik meg. Vagyis az áthúzás nem elutasítása a valóságnak és a valóságosnak, ellenkezőleg kitüntetett szerepének hangsúlyozása és kiemelése, mert az áthúzás egyúttal kiemelés is, megkülönböztetése más szavakhoz és mondatokhoz képest. A regény vége felé ismét előjön majd a köztes helyzet, mind a kifogott rajtam a nyelv gondolata. Petivel ismét a Tiszaparton vannak, és Kanizsán történik, egy vízben úszó flakkonban levelet találnak, közlés a regény a levény szövegét, afféle betét novella a regényben. Előfordul ilyen máshol is a regény szövegében, és másoknál is, ám itt a levélnek kitüntetett szerep jut, mert valamire ráébreszti a regényhőst, talán nincs is más szerepe a betétnek a szövegben, mint hogy ráébresszenek valakit éppen időszerű helyzetére. Ma reggel olvastam el körülbelül 32-szer. Nehéz elmagyarázni, amit érzek. Talán, ha új szavakat találnék, úgy könnyebben menne. Új igékre, új melléknevekre van szükségem. Egy új tulajdonnév kell, hogy megnevezhessem magam, és jól jönne egy új igeidő is, hogy megérthessem, mikor történt velem mindez. Arról is szólni kell, hogy mi történt a regény hősével, hogy mi ez a mindez. Beszélgetések történtek sorozatosan a regény hősével, beszélgetés barátokkal, beszélgetés szeretőkkel, emlékezés régebbi beszélgetésekre, sokfelé ágazó beszélgetésekre. Minden, ami történt, az a bizonyos mindez valójában beszélgetések során történt. A Tükörtestvér akár beszélgetésregénynek is mondható, hiszen hőse mindvégig beszédhelyzetben van, beszélget a környezetével, beszélget mindenkivel, akivel találkozik, vagy aki az útjába kerül, de beszélget önmagával is, beszélget azzal a másik énnel, aki a tükörből néz vissza rá, és akitől elfordulni szándékozik. De beszélget a regényhős a rajta sorozatosan kifogó nyelvvel is. A határt is beszélgetésnek éri meg, mert Szegedet és Kanizsát elválasztja a határ, és az a választóvonal különbözést is jelöl, az azonos nyelv különbözését, és erről is szép szavak meg mondatok olvashatók a regényben.
Elfogult a regényhőse az otthoni dolgok iránt, egyben az otthoni szavak iránt is, és nem tudja eldönteni, hogy ugyanolyan elfogult lenne az itteni, a szegedi világgal szemben, amilyen elfogult az otthoni, a kanizsai világgal szemben. És hogy valójában a nyelvről szól a tükörtestvér, arra éppen ennek a kétségnek a felmerülésekor lehet ráismerni. Itt, mármint Szegeden mondja a regényhős, a legjobban azt hiszem, mégis különféle kifejezések tetszettek. Ha végigmentél az utcán, olyanokat olvastál, mint Pistabá, sörözője vagy kétajtós bisztró. Azt se tudtam pontosan, mit jelent az a szó, hogy bisztró, de szerettem mondogatni. De ez csak a jéghegy csúcsa volt. Volt itt még 100 féle borozó, kiskocsma, presszó, teaház, talpon-álló, poharazó, sörterasz, romkocsma, mulató, bár, pub, ivó, borozó, csehó, büfé, piálda, krimcsi, kifőzde, söntés, meg még ki tudja mi minden. Nálunk már, mint Kanizsán, meg csak kocsmák vannak. Még egy felsorolása a szavaknak, mint a korábbi tiszaparti beszélgetés során, de ennek most más a szerepe. Itt most a különbözést mondja, az azonos nyelvben való különbözést, persze nem azt, hogy az itteni beszéd kevesebb szóval, valójában egyetlen szóval kölzi ugyanazt a jelentést, hanem azt, hogy a határ egyben nyelvi határ is, még az azonos nyelvet is külön választja, és ezért van az, említést tesz előre a regény, hogy a határ innenső oldaláról a másik oldalra kerülve némi zavart érzünk, mert nem tudjuk, hogy azt mondjuk-e, amit mondani akarunk, mert bizonytalan, hogy értik-e a velünk hozott szót. Említettem olvasmányos regény Tékis Tamás regénye, a Tükörtestvér, itt-ott meg is gondolkodtató, ereje azonban abban van, hogy nyíltan és tisztán beszél egy korosztály életmódjáról, értékítéleteiről is, és ezt született elbeszélőként nem bemutatja, hanem elbeszéli, mégpedig erősen összpontosítva éppen a nyelvre, minden regény alapvető gondjára.